Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok, mi az, amiről nem beszél, de azért jó lenne, ha tudnátok róla, és talán más szemüvegen keresztül látnátok a vele való kapcsolatotokat, vagy őt magát. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából kérek 3 lapot, és úgy nézzük meg, hogy mi az, amiről ő jelenleg nem beszél. Lássuk is, ez az első kártya, pakni, és akkor megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél. 3 lapot kérek. Miről nem beszél ez a személy? Miről nem beszél ez a személy? Ez volt az első. Megnézzük a másikat, hogy miről nem beszél. Ez a személy, mi az, amit nem mond el? Jó, ez a második volt, és akkor a harmadikból pedig következzen az a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és azt megnézzük, hogy abból, ha beszélne, akkor mit mondana el. Lássuk, hogy mi az, amit elmondana. Mégis, eddig mindig nagyon-nagyon passzolt és harmonizált azzal, amit én a másik kártyákból láttam. Hát remélem, hogy most is így lesz. Meg is érkeztek így a lapok. Kicsit rendezzük őket. Úgy. És akkor látható, hogy az elsőből kijött az akasztott ember, a botok királynője és az érmék királynője, a másodikból kijött a kelyhek apródja, a mágus, és a 1, 2, 3, 4, 5 kardok ötöse. Valamiért ebből a szögből nem látom, hogy mi van odaírva. Tehát a kardok ötöse, ami hát a konkrét veszekedéseknek a lapja, ezeket meg majd ugye később nézzük meg, de láthatóan a 9 lap közepén, a 3x3-nak a közepén a mágus van, ami mindig arról szól, egyrészt ugye nagy arkánum, tehát égi támogatást is jelent, hiszen a nagy arkánumok mindig olyan dolgokról beszélnek, amiben nekünk nagyon sok beleszólásunk nincsen, de a mágus tulajdonképpen az a mi képességünk és a mi égi skillünk, a mi égi azok a képességek összessége, amivel születünk. És bizony mindenünk megvan, ezt jelenti a mágus lapja, hogy mindent megkapunk az életünkhöz, az életünk során, születéskor is és később is, amire szükségünk van. Ezt úgy is mondhatom, hogy semmi olyan feladatot nem kapunk, amihez nem áll rendelkezésünkre minden erőforrás, beleértve mindent is, az anyagiakat is. Az más kérdés, hogy nem annyi áll belőle rendelkezésre, amennyit mi szeretnénk. A kettő nem ugyanaz. Tehát amit az égiek elégségesnek, szükséges és elégségesnek gondolnak, az a mi számunkra nem biztos, hogy ugyanezt jelenti. Nekem az a véleményem, és az az, amit mindig is javaslok másnak is, hogy gondolja végig, hogy vajon mi az oka annak, hogy nem születtem királyi kisasszonynak. Mit kell ebből nekem megtanulni? Egy király kisasszonynak egészen más dolgokat kell az életében megtanulnia, mint nekem, aki itt egyszerű embernek született, akinek az életét mondjuk egy adott pillanatban azt mondták, hogy oké, akkor itt végeztünk, a földi életednek az a szakaszait most lezárult, és akkor induljál el, és kezdjél el így energiaolvasással, és kezdjél el beszélni, és videókat csinálni, és nem hagytak más lehetőséget. Tehát, hogy ezeknek mi a célja? És itt a mágus azt jelenti, hogy ehhez viszont minden lehetőséget és minden szükséges dolgot megadtak számomra, az olvasás, az energiaérzékelés képességét is,
aminek korábban nem voltam tudatában, vagy ha nem is nem biztos, hogy volt. Az a lényeg, hogy én ezt korábban biztosan nem használtam. Példának okáért mondom ezt, tehát, hogy ezt így kell értelmezni, ezt a mágust, és nem azt jelenti, hogy ehhez különös kegy kell, hanem azt jelenti, hogy minden adott pillanatban ott van bennünk a mágus, mindenkiben. És a legnagyobb feladat, hogy meg kell tanulnunk, hogy hogyan hozzuk elő magunkból ezt. Hogyan varázsoljuk ki magunkból a saját belső mágusunkat, és neki is ez a legnagyobb feladata, hiszen ezért van középen, hogy megtalálja a belső mágusát. És ameddig ezt nem teszi meg, ameddig ezzel egyrészt nem kezd el ezzel foglalkozni, másrészt nem jut valamilyen eredményre, addig megáll az élete. És visszahat ez is rá, hogy akkor fog ezzel tudni foglalkozni, ha a megállt életében képes nézőpontot váltani, képes az egész szert valahonnan máshonnan nézni. Például, ugye azt nagyon ritkán szokták mondani, a nézőpontváltás az azt is jelenti, hogy ne azt nézzem, hogy én hogy látom a világot, hanem azt nézzem, hogy a világ hogy lát engem. Például a munkatársam hogy lát engem, a társam, akivel együtt élek, a gyerekem hogy lát engem, és ez nem áll meg itt, hanem miért úgy lát engem, ahogy. Mit teszek én másképp, mint ahogyan ő azt gondolja. Nagyon gyakran találkozom például a belső gyermek gyógyításakor azzal, hogy a gyermeki sérüléseket az okozza, hogy a szülő nem úgy szeret bennünket, ahogyan azt mi akarjuk. És ez például egy tipikus belső gyermek sérülés, az, hogy nem úgy szeretnek bennünket, ahogy akarjuk, és ezért sérülünk tulajdonképpen, mert nekünk megvan a magunk elvárása, a szülőnknek meg erről fogalma nincsen, hogy mi úgy szeretnénk, hogy így fejezze ki a szeretetét, vagy ezt csinálja, vagy arról nincs a gyermeknek fogalma, hogy a szülő nem tud több időt szánni ránk, nem tud velünk akár kirándulni járni, mert ő neki annyit kell dolgoznia ahhoz, hogy előteremtse ezt, ami most van, hogy ő nem tud. Vagy a szülő például eszébe sem jut, hogy nekünk arra lenne igényünk, hogy például beszélgessünk. Ez is nagyon gyakori, ami ki szokott jönni, hogy egyik vagy a másik eszébe sem jut, hogy a másiknak lenne igénye arra, hogy mi beszélgessünk. Szülő gyermekként sem. Vagy mivel nekem az én szüleim nem beszéltek velem érzésekről, ezért én sem beszélek az enyémeknek. Viszont neki lenne igénye rá. És úgy nőnek fel a gyerekeink, hogy például erre eszünkbe sem jut. És nem azért, mert rosszak vagyunk, hanem azért, mert így láttuk, így gondoljuk, hogy hát mi nekünk is jó volt, akkor neki is jó lesz. Igen ám, de most egy nagy változás időszakában vagyunk, és pontosan ezeket a dolgokat kell felismernünk. Na és ez a nézőpontváltás, hogy lehet, hogy eddig így csináltuk, lehet, hogy eddig így éltem meg, de nézőpontot kell váltanom. És ehhez a nézőpontváltáshoz, ezt mutatja a mágus, minden rendelkezésünkre áll. És ezek mivel oda-vissza, mind a kettő nagy arkánum, tehát mind a kettő isteni támogatás és segítség, és égi segítséggel ott van az életünkben. Az övébe is, de az övébe úgy látom, még ezen kívül van két királynő. Van egy királynő, aki az ő szenvedélyét, a tüzét, a lelkét lángra lobbantja, és egyszerűen élettel tölti meg ezt az embert, a másik viszont leföldeli. Egy helybe köti, egy helyhez ragasztja, és akár az anyagiakkal, vagy bármi olyan dologgal, ami a földhöz ragasztás, a földhöz kötést
segíti, azzal oda láncolja, mondjuk így. És ő neki erre a nagy dilemmára, erre a kettős problémára kellene megtalálni azt a nézőpontot, ahogyan ebben változást tud előidézni. Ha mondjuk itt lenne ő is, és nézni ezt a videót, akkor én azt javasolnám neki, hogy keresse meg, hogy mi az, amivel ez az érmék királynője leföldeli őt, vagy oda köti őt, és arra találjon másik megoldást, másik nézőpontot, mert például, ha ez azt jelenti, hogy ugye nagyon gyakran az érmék királynője, nek a párja az érmék királya, aki a családot fenntartja, aki gondoskodik a családról. Egy családról ilyen érme szinten úgy is lehet gondoskodni, ha nem velük élem a mindennapjaimat, sőt, még jobban is lehet úgy gondoskodni róla, hogyha én egyébként meg más módon szeretve érzem magam, és boldogan élem az életemet, míg itt ebben a lekötözött állapotban, meg mufurc vagyok, állandóan dühöngök, állandóan kiakadok, tehát ettől egy boldog, örömteli élet, ahol én, mármint a szeretet, vagyis ez a személy boldogságot él meg, abból az állapotból támogat mást. Tehát egészen más minőség történne, de szóval, hogy ez egy másik fajta nézőpont lenne. Nagyon ritkán jutnak el idáig az emberek, mert ez egy nagyon vad ötlet, nagyon vad dolog, és nagyon is különbözik a hozott mintától, és mint mondtam, itt ez a rakasztott embernél egy nagyon jelentős nézőpontváltást igényelne, de ez pont ettől nehéz, hogy nagyon különbözik. És valószínűleg rengeteg vitát, veszekedést is váltana ki. És ehhez nem biztos, hogy megvan benne a kellő érzelmi elköteleződés, nem biztos, hogy megvan benne az, hogy erre képes legyen, hiszen itt a kelyhek apródjával ez mutatja azt is, hogy kevés az ő érzelmi intelligenciája ahhoz, hogy ezt meg tudja lépni, vagy legalábbis keveset ismer belőle, mert mint mondtam, a mágussal ott van minden benne. De még keveset ismer, ezt még fejlesztenie kellene, ezt még ki kellene bontania, illetve meg kellene engedni magának azt, hogy ez kifejlődjön benne, és akkor képes lenne észrevenni ezt, illetve még ez az érzelmi intelligencia, illetve ez az érzelem hiány, ami benne van, az ahhoz is, ott is problémát jelent, hogy a kardok ötösével kevés benne az az érzelmi elköteleződés, hogy én akkor szembeszállok a világgal a saját igazam megvédése érdekében. Márpedig itt látható, hogy különböző irányú és színű, szagú, állagú támadások érnék, és ehhez még kevés benne ez az érzelmi elköteleződés, ez ami van pillanatnyilag, amit ő felfedezett már magában. Nem azt jelenti, hogy csak ennyi van benne, ennyit fedezett fel magában. De ehhez a felfedezéshez, ehhez szüksége van valamiféle bátorításra, külső energiára akár, mert belül mindene megvan. Ezt mutatja a mágus, mint ahogy kezdtem, és ez lenne a kulcs, hogy végre megtalálja a saját belső erejét ahhoz, hogy nézőpontot váltson, és beleálljon abba, hogy döntök. Na most néha szoktam mondani, hogy a mérleg dominanciával rendelkezők esetén
ez a döntési dolog, ez szinte lehetetlen. Ők szinte képtelenek arra, hogy másokat megbántsanak, mert azért születnek mérleg dominanciával egyébként, hogy tanulják meg, hogy én bizony elsőbbséget élvezek. De ezt úgy kell megvalósítanom, hogy közben nem bántok meg másokat, de akkor is elsőbbséget élvezek. Nekik ez az egyik életfeladatuk, ez az egyik fontos lecke ebben az életben, és nem azt jelenti, hogy ez a napjegyük. És itt nagyon fontos, hogy ezt így az emberek végre tudják, hogy jó, tudjuk most már a napjegyet, néhányan tudják az aszcendensüket is, de ettől függetlenül lehet, hogy az egyáltalán nem is erről, vagyis egyáltalán nem olyan fontos az életében, mint az, amiről most beszéltem. És ezt egy csomó minden más mutatja a horoszkópon, tehát így ez, amit kettőt mondta, vagy a kettőt így említettem, hogy napjegy meg aszcendens, hát ez a 1021. A fontossági sorrendben ilyen életfeladat szempontjából. No, akkor megnézzük akkor ezeket az üzeneteket, amit elmondanám, hogy ez miről szól, mi az, ami tulajdonképpen ő az orrunkra kötne, ha abban a helyzetben lenne. Az első azt mondja, hogy bízom abban, hogy az univerzumnak van valamilyen terve velünk kapcsolatosan. Hát igen, mint ahogy mondtam, itt a mágus a középen, az azt jelenti, hogy van az univerzumnak terve, de nem hozza a sült galambot. Itt pedig ez a mondás, ez a mondat, ez tulajdonképpen a sült galambról szól, hogy van sült galamb nekünk? Vagy esetleg valamit nekem is tenni kell? Szóval inkább az valamit nekem is tenni kell, ez lenne a jó kérdés. Itt ebben az esetben, amikor akasztott ember pozícióban van, akkor az lenne a helyes kérdés, hogy mit tegyek én most, hogy megváltoztassam a jelenlegi helyzetet, vagy az életemet. Mit tehetek én, hogy az életemet megváltoztassam? Ha már ima, ha már kérdés, ha már az angyalokhoz fordulunk segítségért, akkor ezt kérdezzük, hogy azt mutassák meg, hogy mit tehetek. Merre mehetek tovább? Mi az irány? És akkor, amit el is szoktam itt mondani, hogy akkor azt ne bíráljam felül, hanem fogadjam el, hogy ők a legjobbat mutatják nekem. A másodiknál azt szerepel rajta, hogy arról beszél, hogy vak volt, és túlságosan hagyta az egóját megnőni, vagy az egója volt az, ami őt vakká tette, és ezért ő folyamatosan bántott téged, és erre most jött rá erre is. Hát ugye, amikor az ember akasztott ember állapotban van, tehát hogy nem megáll az élet, nem halad. Olyan, minthogyha egy helyben állna. Csak megyek minden nap, hazajövök, holnap elmegyek, hazajövök, és a világon semmi nem változik, semmi nem történik, és ezt éli meg ő itt. Tehát, és ennek következtében jött rá arra, hogy te mit csinálta veled? Mit tett? És így érkeztünk el ide, vagy így érkezett ő el ide. És aztán a harmadiknál pedig, amiről beszélne, hogy félelemmel töri el a saját árnyékoldala és a saját valós igazsága. Tehát, hogy amikor benéz a tükörbe, és meglátja a saját árnyékát, illetve, hogy ráeszmél a saját problémáira, attól ő becsinál. És amit itt mondtam az előbb valahol, hogy bizony nagyon gyakran az a probléma, hogy amikor meglátjuk, hogy mit kellene tenni, akkor megijedünk, és nem merünk lépni. És ő is olyan, hogy
elképzelhető, hogy rájött arra már, hogy ő neki változtatni, vagy választania kellene itt a királynő közül, na de az veszekedéssel fog járni. És akkor ráébred az, hogy húha, hát én nem tudok kiállni ő érte, de ő érte se. És akkor így ez az a rémisztő helyzet, rémisztő állapot, amire ő azt mondja, hogy megrémít a saját árnyékom, és az igazság közötti különbség. Úgyhogy ez az pillanatnyilag, amivel ő neki az életében meg kell küzdeni, ez az ő jelenlegi életfeladata, amit meg kell oldani, és remélem, hogy ezzel valamit nektek is segítettem, hogy ezt ilyen részletesen átbeszéltük, illetve elmondom, hogy itt bizonyos helyzetekben mi lenne a célszerű. Hát, köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm a lájkokat, a feliratkozást, ha nem vagytok még feliratkozva, a kommenteket is. Hogyha olyan kérdésetek van, nyugodtan írjátok meg a kommentbe is, de a leírásban szerepel az elérhetőségem, ott is meg tudjátok írni, ott is tudtok keresni, hogy akár ilyen személyes dolgokat derítsünk ki. Ezekre tulajdonképpen lehetőség van, úgyhogy amíg viszont nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!